Sziasztok! Úgy döntöttem, hogy szőlőlugast fogok telepíteni, méghozzá ide, a régi szőlőlugas helyére. Hát a régi szőlőt azt kivettem, nem azért, mert nem voltak jó termőképességűek, vagy kiüregedtek volna. Egyszerűen az volt a problémám, hogy túl sokszor kellett permetezni. És tanulva a hibámból, ezért kétféle szőlőoltványt vásároltam. Egy gelhedet, ez egy fehér szőlő, és vásároltam Izabellát, és ezeket szeretném most elültetni. Először is, itt látjátok, egy kicsit előkészítettem már a talajt, itt lesz a következő úgymond faaprítékos ágyásom. A szőlőt ezzel próbálom védeni, most nem kavics lesz, hanem faaprítékos mulcs lesz a talaj tetején. Ezzel próbálom a talajt védeni az erős napsütéstől, és nedvességet bent tartani, plusz az évek során, ahogy lebomlik majd ez a faapríték, tápanyagul is fog szolgálni a növénynek. Hát készítettem egy körülbelül 2 ásónyomnyi gödröt. Erre azért van szükség, mert amikor van egy szőlőoltványotok, akkor az oltási helyet figyelembe véve, ami itt van, látjátok, hogy elég hosszú ez a szár, amit bele kell helyezni. Ezt nem szabad visszavágni. Egy kicsit a gyökereket vissza kell metszeni, hogy ne legyen olyan kusza, meg hogy a gyökereket úgymond elágazásra késztessük. És most még belehelyezzük a gödörbe, rakunk neki némi tápanyagot. Én legalulra egy nagyon kevés kis tyúkanyótrágyát teszek, annak a tetejére fogok tenni érett marhatrágyát, és annak a tetejére pedig rakok egy vékony réteg földet, mindez csak azért, hogy a friss kis gyökereket még az érett marhatrágya se tudja megégetni. Most, hogy ezzel meg vagyunk, belenézzük, belemérjük a növényünket, tökéletes. Látjátok, a gyökereket teljes egészében így le fogom majd nyomni a talaj felszínre, hogy minél inkább ilyen szétterülő legyen. Arra is figyelek, hogy áll majd a szőlő, és akkor inkább, mert itt van egy ilyen törés benne, hogy inkább erre a sorral egy irányba törjön meg, a lugas sorával egy irányba törjön meg, és akkor szépen elkezdem visszatemetni. De még mielőtt visszatemetem, egy nagyon kevés kis mikoríza gombát használok, ami segíti a talaj kapcsolatot. Ezek a mikoríza gombák segítik, hogy a növény sokkal gyorsabban és szebb gyökértetet tudjon létrehozni a talajban lévő élőlényekkel, meg maga a mikoríza gombák segítik felvenni a tápanyagot, ezáltal sokkal erősebb, szebb növényünk tud lenni viszonylag rövid időn belül. Most amikor így már behelyeztük a növényt, akkor csak elkezdünk rászórni földet. Természetesen a jelölőszalagot kivesszük, és jó alaposan be fogjuk locsolni, még mielőtt a teljes gödröt betemetjük, most jó alaposan belocsoljuk. Most, hogy belocsoltam, eredményből visszahúzom a földet. Úgy csinálom meg, hogy egy kis gödröt mindenképpen hagyok neki. Kicsit megmozgatom, hogy a gyökerek körül mindenhol jól átjárja a víz a talaj, hogy ne véletlenül sem maradjon légbuborék a gyökerek mellett. Utána pedig visszahúzom a mulcsot ide. És ha mindennel végzek, akkor itt ebbe a lugasba újra lesz egy szőlőlugas. Ez a cél, a mai nap egyik fő munkája. Mindenkinek jó kertészkedést, jó egészséget, sziasztok! Nagyon-nagyon fontos, hogy a viaszt nem kell leszedni a szőlőről, azt majd szépen kinövi szó szerint.